Ma a kedvenc rajzfilmjeink egyikébe fogunk belevágni, amelynek címe Amerikai sárkány, Jake Long. Ez egy időtlen klasszikus, amely biztosan nyomot hagyott minden néző emlékezetében. Dőlj hátra kényelmesen, vegyél egy kis pattogatott kukoricát, és élvezd, ahogy egyetlen videóban elmesélem a sorozat összes évadának összefoglalóját. A sorozat Jake Long történetét követi, aki nemrég fedezte fel, hogy édesanyja családja a sárkányok fajtájához tartozik. Más szóval, Jake 13 éves korában kezdett el azzá válni, aki képes sárkánnyá átváltozni. Bár ez az erő néha váratlanul jelentkezik, egyben azt is jelenti, hogy felelősséget kell vállalni a minden varázslény biztonságáért, aki New Yorkban él. Ez a fiatal főhőst erősen megviseli, mivel a nagyapjával folytatott edzései meglehetősen szigorúak és furcsák. Például a sárkányok nyelvét kell használnia a WC kitakarításához. Egy nap a nagyapját elfogják a vadászok. Ők a gonosz emberek, akik át akarják venni az irányítást a mágikus alvilág felett. És kitalálod, mi történt? A WC takarítási edzés hasznosnak bizonyult. Jake legyőzi őket, a vadászok visszavonulnak, és a nap meg van mentve. Hamarosan Jake beleszeret egy gyönyörű szőke lányba, aki mintha teljesen más szinten lenne, mint ő. Azt tervezte, hogy bevallja neki az érzéseit, de végül beéri egy lánnyal a mágikus alvilágból. Jake-nek sajnos pocsékízlése van a nők terén, mert a lányról kiderül, hogy egy lélekfaló szörnyeteg. Amint a telihold fénye megérintette a bőrét, elvesztette az önuralmát. Jake sárkány erejével sikerül megfékeznie őt, és visszaadnia minden lelket annak, akihez tartozik. A nap ismét meg van mentve. Ami pedig még jobb, hogy Rose megbánja, amiért nem ment el a bulira Jake-kel. Nem sokkal később Jake húgának kiesik az első foga. Az egész család izgatott, hiszen egy sárkányfogért a fogtündér igen jó árat fizet. Igen, a fogtündérek ebben a világban valóban léteznek. Az egyetlen gond, hogy aki fogtündért elrabolják, és az elrabló csak is magának akarja megszerezni a sárkányfogat. Megpróbál betörni a házba a fogszörnyek seregével, de nem tud, mert a házat Jake nagyapjának varázslata védi. Jake és a kishúga azonban kimerészkednek a ház túlsó oldalán, így kiszolgáltatottá válnak egy rajtaütésnek. A húgát elrabolják, és mindannyian rohannak, hogy megmentsék, mielőtt a fogat gonosz célokra használnák fel. Jake-nek sikerül, és ismét megmenti a napot. A következő epizódban Jake megpróbálja elérni, hogy Rose kedvelje őt, ezért kitalál egy tervet, hogy több időt tölthessen vele. Úgy dönt, részt vesz az iskolai színdarabban, amelyben Rosa is szerepel. Meghallgatásra megy, és megkapja a szerepet, mert a versenytársai elég gyengék voltak. Rose és Jake elkezdenek próbálni, de Rose-nak más elképzelései vannak. Rögtön a 4. felvonás 15. jelenetével akar kezdeni. Ez kissé megijeszti Jake-et. Miért? Mert ez a jelenet egy romantikus csókot tartalmaz. Jake zavarba jön, és nem tudja összeszedni a bátorságát, hogy megcsókolja. Az előadás nagy estéjén végül sem Rose, sem Jake nem tud megjelenni. Jake-nek sárkányos ügyei akadnak, míg Rose-nak egy mágikus küldetése van a bogárral. Jake-nek van egy rendkívül idegesítő tanára, Rotwood professzor, aki hisz a varázslények létezésében. A hétköznapi emberek őrültnek tartják ezért, de ő továbbra is kitart az elméletei mellett. Egy éjjel szerencséje volt, és sikerült lefotóznia Jake-et sárkány alakban. A fénykép azonban olyan rossz lett, hogy senki sem hitte el, hogy egy valódi varázslényt ábrázol. Rotwood professzor ezért $500 jutalmat ajánlott fel bárkinek, aki bizonyítékot tud szerezni a mágikus lényekről. Jake egy bevetés során elveszti a harcot, és pont a barátai, Trixie és Spud előtt zuhan le sárkány alakban. Anélkül, hogy tudnák, hogy ő Jake, elhatározzák, hogy eladják a sárkányt Rotwood professzornak egy nagyobb összegért. Ám mielőtt Rotwood nyilvánosságra hozhatta volna felfedezését, Jake visszaváltozik emberré. Így senki sem hitte el, hogy a professzornak valóban sikerült elkapnia egy sárkányt. Viszont a rendőrség látta, hogy Jake-et elfogták, ezért gyorsan letartóztatták Rotwoodot. Nem sokkal ezután Jake-nek részt kell vennie a sárkánytanács csúcs találkozóján, és felelnie kell a viselkedéséért. A tanács úgy dönt, próbának veti alá őt 3 képességét tesztelve. A tűzerejét, a bölcsességét és végül a repülési képességét. Sikeresen teljesítette az első próbát, és meglepő módon a bölcsesség próbáját is könnyedén vette, ami komolyan megkérdőjelezi ezeknek az úgynevezett teszteknek a hitelességét. Minden esetre a végső próba egy verseny Jake és az általa választott ellenfél között.
Jake, ahogy tőle várható, a lehető legnehezebb ellenfelet választja. Ő és ellenfele azonban a sötét sárkány támadásába keverednek, aki az emberek világát akarja meghódítani. Jake-nek sikerül elmenekülnie, de rájön, hogy a sötét sárkány története korán sem ért még véget. Változatosságként Jake és barátai iskolai sítúrára mennek. Trixie és Spud úgy érzik, Rose talán a vadászok egyike lehet. Miért? Nos, az, hogy valaki egy kézen tud egyensúlyozni, nem éppen egy átlagos tinédzser képessége, igaz? Ennek ellenére Jake, aki fülig szerelmes, egyszerűen nem tudja elfogadni ezt a gondolatot. Aztán végül, miközben a havas hegyekben találkoznak, a vadász állarca lehull. Jake nem hisz a szemének. Kiderül, hogy Rózsi valóban egy vadász. Ettől a pillanattól kezdve Jake igyekszik távol tartani magát tőle. Egy nap Fudog úgy dönt, elárul Jake-nek egy titkot a nagyapja múltjáról. Úgy tűnik, bár Jake előtt bölcsemberként viselkedik, a múltban meglehetősen arrogáns volt. Sőt, talán még Jake-nél is beképzeltebb. Ha ez egyáltalán lehetséges. Minden azonban megváltozott, miután találkozott a sötét sárkánnyal. Jake rájön, hogy a nagyapja a csatornába ment a tanács egyik tagjával, aki talán együttműködik a sötét sárkánnyal. Érezve, hogy csapdáról lehet szó, Jake összegyűjti minden szövetségesét, akit eddig szerzett, hogy együtt harcoljanak a sötét sárkány ellen. Bár Jake gyenge volt, barátja segítségével sikerül legyőzni a sötét sárkányt. Rose eközben majdnem befejezi a kiképzését. Egyetlen feladata maradt. Megölni az első sárkányát. A vadászok elfogják Jake-et és még 5 másik varázslényt. A tervük az, hogy egy kulturális ünnepségen mutassák be, majd felszabadítsák őket. Jake-nek azonban sikerül ellopni a Rose kulcsait, és kiszabadítja új mágikus barátait. Mivel ő az egyetlen sárkány a csoportban, átveszi a vezető szerepet. Együtt tervet dolgoznak ki, hogy szembeszálljanak a vadászokkal. Ám Jake-et elfogják, és éppen amikor a vadász, vagyis Rose meg akarná ölni, Jake emberi alakot ölt. Amikor Rose meglátja az igazi arcát, segít Jake-nek megszökni, és ezzel zárul az epizód és az évad is. A következő évadban Rose hónapokig nem tér vissza az iskolába, és Jake-nek nagyon nehezére esik túllépni rajta. Őszintén szólva, még mindig nem tette túl magát rajta. Teljesen bele volt zúgva, aztán egy nap furcsa álma támadt. Rose figyelmeztette őt a vadászok gonosz tervére, és megkérte, hogy találjon módot a megállításukra. Azt is mondta Jake-nek, hogy ne próbáljon meg segíteni rajta, mert számára már nincs remény. Jake megpróbál készíteni egy főzetet, hogy eljusson Rosehoz. Azonban az egyik kulcsfontosságú összetevőt egy olyan mágikus szörnyből kell kinyerni, amely csak rövid időre jelenik meg ebben a világban. Jake habozás nélkül útnak indul. Fudog és Jake egyik barátja véletlenül összekeveri az összetevőket, és az ital, amit barátaik készítenek, az embereket furcsa szörnyekké változtatja. Jake bátran harcol a szörnnyel, hogy megmentse a napot, és mindent visszaállít a rendes kerékvágásba. Jake és egyik barátja elfogja a vadászok 2 legviccesebb tagját. Ellopják a jelmezüket, és beszivárognak a bázisukra, ami inkább hasonlít egy középiskolára, hogy őszinték legyünk. Ott felfedezik, hogy Rose a tanáruk, és éppen a gyerekeket oktatja arra, hogyan kell sárkányokat ölni. Rose rájön, hogy Jake és barátja beszivárogtak, és megpróbál segíteni nekik kijutni, de Jake ragaszkodik hozzá, hogy nélküle nem megy el. Végül Jake-et elfogják a vadászok, és elrendelik, hogy élet-halál harcot vívjon Rose ellen. Mielőtt azonban az arénába lépnének, Jake végre összeszedi a bátorságát, és megcsókolja Rose-t életében először. Egy epikus küzdelem bontakozik ki, és Rose kerül ki győztesen. Egy sokkoló fordulatban mindenki azt hiszi, hogy Jake elpusztult. Azonban ez mind Jake és Rose közös terve volt, hogy rászedjenek mindenkit. Jake és barátja sikeresen megszökik, de Rose úgy dönt, a vadászokkal marad. A jó hír az egészben az, hogy Rose-t ismét terepre küldik. Csak ezúttal titokban Jake-et segíti, mivel most már megérti, hogy a varázslények ugyanolyan jók, mint az emberek. Igyekszik távol maradni Jake-től, mindkettőjük biztonsága érdekében. A korábbi epizódokban Rose felfedi, hogy a vadászok egy nagyszabású terven dolgoznak. Ez a terv az, hogy megtalálják a mágikus kristálykoponyákat, amelyek birtokosa egyetlen, visszafordíthatatlan kívánságot teljesíthet. Rose kémet játszik, és segít Jake-nek megszerezni a legtöbb kristálykoponyát. Ez igen kellemetlen helyzetbe hozza a vadászokat. Azonban egyikük hamarosan rájön, hogy Rose áruló. Megmutat neki egy videót a szüleiről, és megígéri, hogy visszaadja őket, ha elárulja Jake-et. Rose belső vívódás után, vonakodva ugyan, de ismét a vadászok oldalára áll. Rose segítségével a vadász visszaszerzi az összes elveszett kristálykoponyát.
Felfegyverkezve minddel, elindul egy gargolylokkal teli birodalomba, amelyről kiderül, hogy az az egyetlen hely, ahol a koponyák működnek. Jake szembeszáll Rose-zal, de veszít, mert nem képes megölni őt. Ez a vadász kezébe adja a kristálykoponyákat és a kívánságot. Az utolsó pillanatban azonban Rose ismét elárulja a vadászt, és azt kívánja, hogy az egész vadászklán pusztuljon el. Természetesen ez azt is jelenti, hogy ő maga is meghal. Ez az igazság Jake számára elfogadhatatlan volt. Kétségbe esetten azt kívánja, hogy Rose-t soha többé ne rabolják el a vadászok. Mivel nem lát azonnali eredményt, dühében összezúzza a kristálykoponyákat. Egy váratlan fordulatban másnap az iskolában Jake újra találkozik Rose-zal. Csak hogy Rose nem emlékszik semmire a közös kalandjaikból, és nem is tudja, kicsoda Jake. Ráadásul közli, hogy Hongkongba költözik. Bár ez azt jelenti, hogy Jake talán soha többé nem látja őt. Boldog, mert tudja, hogy Rose végre azt a normális életet élheti, amire mindig is vágyott. Nem sokkal ezután Jake és családja Hongkongba utazik, hogy meglátogassák rokonaikat. Ott azonban Jake nagyapját elrabolja Chang tanácsos, a sárkánytanács egykori tagja, aki aztán megidézi a fekete sárkányt. Jake kénytelen felkeresni Rose-t, hogy segítsen kiszabadítani a nagyapját. Az egyetlen gond az, hogy Rose most már teljesen normális életet él, és semmire sem emlékszik a sárkányvadász múltjából. Jake újra és újra próbálja meggyőzni, de Rose azt hiszi, Jake-nek pszichológiai segítségre van szüksége, és kihívja a rendőrséget. Jake azonnal elmenekül, és nincs más választása, mint hogy összegyűjtse az összes hegyekben élő sárkányt, hogy megmentsék a nagyapját. Miután minden sárkány iszik a főzetből, a fekete sárkány megjelenik. Jake csalódására kiderül, hogy átverte őket. A főzet helyett varázsteát adott nekik, ami miatt a jók egymás ellen fordulnak. Amikor már majdnem minden remény elveszett, Rose valóban megérkezik, hogy segítsen. Mint képzett sárkányvadász, az ő segítsége döntőnek bizonyul a fekete sárkány legyőzésében. Miután legyőzik a fekete sárkányt, Jake megkérdezi, hogyan emlékszik mindenre. Rose elmondja, hogy otthon talált egy fényképet, amin ő és Jake együtt vannak. Ez hozta vissza az emlékeit. Megcsókolják egymást, és boldogan élnek, míg meg nem halnak.